Ismét jelentkezik a sztárvadász, most innen Vácról, a Mauzóleum diszkó elől. Újra felkutattunk nektek egy celebet interjúra, de ő felettébb érdekes, mert itt bujkál az autóba. Gyertek, nézzük meg, hogy mit csinál. Szia! Ki vagy te és mit csinálsz itt? Sziasztok! A nevem David Game, David Getta hasonmása vagyok. És miért bujkálsz az autóba? Hát tudod, drága riporternő, általában az történik, ha bárhová megyek, összekevernek David Gettával és megkergetnek a nők. Hű, ezt azért sokan megirigyelnék tőled. Te meg elbújsz. Hát tudod, most csak fellépés előtt, amúgy nem. És mit csinálsz majd odabent? Akkor elmondom neked körvonalak a show lényegét. Előzőleg már a menedzserem bevitt egy lézeres hangerőmérőt, ami megméri az ott elhangzó örömsikolyokat. Aztán megérkezem én testőrök kíséretébe a keverőpótba, akkor megszólalnak a Getta zenék, és én Gettát imitálom különböző jellegzetes mozdulataival, stb. Mutatnál nekünk egy pár jellegzetes mozdulatot? Persze, gondolom ismeritek, erre gondoltok. Erre. Hú, hát már nagyon buli hangulatba vagy. Ezt nagyon szereti a közönség, és felspanolom őket vele. Aztán, ha megengeded, folytatnám tovább. Hoztam magammal érdekes és vicces ajándékokat, amit kiszórok a közönségnek, amit nagyon kedvelnek. A show műsor végén viszont elmegyünk közös fotózásra, a közönség soraiból rengetegen jelentkeznek, és ezzel a fényképekkel dicsekednek barátaikkal, ismerőseiknek, stb. Fölteszik különböző internetes portálokba. Ezt úgy szoktuk megoldani, hogy a diszkó logója látszódjon a képeken, mert ez a diszkónak is nagyon jó reklám. Hát akkor hagyunk is téged itt a felkészülésre, és majd bemegyünk, megnézzük, hogy milyen az igazi hangulat, de addig szeretném, ha ezt elfogadnád. Hát ez mi? A tárcsi számom. Ó, köszönöm, drága vagy. Sziasztok! Újra jelentkezik a sztárvadász. Most már innen a pihegőből, azt hiszem ránk is fér ez a kis pihenés. Elég jó kis buli kerekedett ki. Szerintem te is így gondolod, ugye? Hát igen, nagyon-nagyon jó buli volt. Fantasztikus volt a közönség, minden az ő érdemük. Egyszerűen. Igen, én is így gondolom, nem is gondoltam volna, hogy ennyire jó kis parti lesz. Közben látom, a segítők behozták ezt a hangerőmérőt. Erről szeretnék egy kicsit bővebben tudni. El tudnád mondani, hogy hogy működik? Persze, elmesélem nektek ezt. Itt van a mi kis készülékünk, ez a lézeres hangerőmérő, tetején a lézerfényt kibocsátó készülék, ami a hangrezgések alapján villog, világít. Itt van a mikrofon része egy kijelzővel, ami most is a mi beszélgetésünk alatt méri, hogy hány decibelt bocsájtunk ki. Például most 3,32,8. És például Getta show! Beleordítottam 4,42,3-ra felment. Aki nyerni akar, az még nagyobbat ordítson. Szoktunk ilyen versenyeket rendezni, hogy a leghangosabb rajongó az plusz ajándékot kap. Például én nem szeretném, ha a srácok cicik nélkül maradjanak, például kap egy ekkora cicit. Egy ekkora nagyot például. Ezen pihenhet, relaxálhat, amit csak akar. De látok ott még több ajándékot is. Parancsolsz? Látok ott még több ajándékot is. Igen, többek között a kevésbé hangos rajongóknak kisebb cicikkel szolgálok. Mint mondtam, nem vagyok önzőben, úgyhogy de ők is, igen, ők is jutalom. Senki nem maradjon, de vannak itt parti szemüvegek. Van például ez a bot. Sok helyre ezzel érkezünk. Ha ilyen viccesebb buliba megyünk, akkor ezzel érkezem. Mi van a tokba? Megmutatom ezt neked is, úgy látom, hogy az operatőr is kíváncsi. Nagyon, igen. Hát ebben van egy ószer, egy cigaretta, egy pálinkás üveg is, hogyha bepálinkáztunk el, ne üssünk, akkor egy csengő. Látom, nagyon tetszik neki is. Na, továbbiakban a tulajdonosoknak üzenem, hogy a még nagyobb show kedvéért béreljenek limuzint. Ha limuzinnal érkezünk, sokkal nagyobb a varázsa az egésznek, de hát ez rajtuk múlik,
hogy Ja, mert most mennyit szállnak valami a bulira. mikrobusszal jöttél, valami ilyen érdekes volt. Igen, most azzal a mikrobusszal jöttem, Nem volt ami tele van ajándékokkal, Ó, és ezekből ugye szórtunk is ki jó párat. Hát akkor ehhez kívánunk neked sok sikert. és most nem lehet veled menni a mikrobusszal egy kört? Az operatőr elvette a főszerepemet, bacsi! Ne haragudj, nem tudom, most akkor kettőtök Megérkezett Lacika is a körünkbe, gyere Lacika! kellett volna. Hát már tök mindegy, mert Krisztián Akkor már végigdobálta az egészet. I can't win, I can't reign, I will never win this game without you, without you, without you, without you, without you, without you. I am lost, I am vain, I will never be the same without you, without you, without you, without you, without you. I'll take blame, but I can't accept that we're estranged without you. Without you, I can't quit now. This can't be right. I can't take one more sleepless night without you. Without you. Without you, I can't look, I'm so blind.